Sziasztok! Ebben a videóban egy spájz rendrakás lesz, illetve rendszerezés, átnézés. Én ezt általában egy évben kétszer szoktam megcsinálni. Lépcső alatt láthatjátok az én úgynevezett spájzomat, ami az a több fiókos kis szekrény, illetve egy-két dolog van így a konyhaszekrényben elszórtan, de a 90%-a az itt található, és miután ezt átnéztük, ugye lehet, hogy ki kell majd dobjak valamit, illetve látni fogom azt, hogy mi az, amiből nincsen már elég, vagy ugye el is fogyott, akkor ez alapján csinálok egy bevásárlólistát, és menni fogunk a metróba is, lássunk is neki! Na, hát van egy jó pár minden, és amit még nem vettem ki, mert konkrétan nem is fért volna az asztalra, azok az ilyen fűszerek, úgyhogy az a második felvonás lesz. Most első körben ezeket a nagyobb mennyiségű dolgokat gondoltam, hogy vegyük ki, és amúgy tényleg emiatt is van ez az egész, hogy egyrészt szörnyedjek el azon, hogy mennyi minden van, illetve csomó ilyen kis tasakom van, amiben alig van valami, mert vagy ugye nem fért bele az eredeti üvegbe, és nem pótoltam még azóta, mert most már beleférne például a cukor ide, de az is a problémám, vagy hát az volt eddig, hogy ezek a méretű üvegek IKEA-ból vannak, és ebbe pont konkrétan nem fér bele 1 kiló liszt, vagy 1 kiló cukor, úgyhogy most vettem nagyobb üvegeket, amiben bízom benne, hogy belefér majd, és hogy akkor ebben mehetnek olyanok, amik nincsenek 1 kilósak súlyra, és akkor abba kényelmesen elfér. Úgyhogy most ez fog következni, hogy átnézem, hogy mik azok a zacsik, például itt is van, ami meg van kezdve, és hogy akkor az kerüljön át, vagy legyen feltöltve az üvege, ami van, vagy kerüljön át valami tartókába. Úgyhogy ilyen kisebb tartókákat is vettem, hogy ugye jobban átlássam azt, hogy mi is van, illetve vannak majd ilyen kis matricáim is, amiket szoktam használni. Ezek azt hiszem amúgy füzetekre valóak, de nekem úgy tetszett, hogy kis mintás, és hogy szépen rá tudom írni, szóval nem biztos, hogy erre a legmegfelelőbb, de a lényeg, hogy én erre raktam rá, szóval most ez fog következni. Hát és arról nem beszélve, hogy eleve ezeket kitakarítom, mielőtt rakok bele megint valamit, úgyhogy lehet, hogy először ezt fogom megcsinálni, hogy ezeket kitakarítom gyors. Na, amit nem öntök át, viszont látom ugye, hogy most már eléggé kevés van belőle, az a méz, úgyhogy például ezt most fölírom, hogy ilyet venni kell. Főleg ilyenkor télen, de ugye az apkásánkhoz is mi ezt rendszeresen használjuk, mint édesítőszer, úgyhogy egy ilyet fel kell írni. Illetve mogyoróvajat, azt múltkor vettem, ebből még van azért bőven, illetve talán még azt nem mondtam, hogy külön fiókban igyekszem tárolni azokat a dolgokat, amiket a sütéshez használok, és külön amiket főzéshez, és akkor így jobban átlátható, még hogyha egy idő után káosz is uralkodik el, de legalább tudom, hogy a fiókban mi van. A nutellából is van még, most ezt nem írom fel, mert azért ezt olyan gyakran nem használjuk, úgyhogy ezek is mennek vissza a fiókba. Aki látta a polcos videómat, az tudja, hogy most így igazából 5 darab ilyen üvegcséhez hozzájutottam, úgyhogy ebbe bele tudom rakni az ilyen kisebb mennyiségű dolgokat, például mint ezt a zsemlemorzsát, amit amúgy meg fölírok, hogy vegyek, mert ezek következő panírozásra se elég szerintem, úgyhogy biztos, hogy ebből veszünk még egy adagot, de csak ilyen kicsit, tehát hogy nem veszek túl sokat egyszerre, mert azt talán már mondtam is, hogy a pankómorzsát azt jobban szeretjük. Na és akkor amiből még rengeteg van,
az a gríz, vagy hát búzadara, mert ez az üveg konkrétan tele van, viszont itt is van egy zacsi, ami meg van kezdve, de nem szeretném a grízre áldozni a nagyon nagy üvegeimet, mert abba a rizs, liszt, cukor, ilyesmit szeretnék majd rakni, úgyhogy most egyelőre rakok ebbe is egy adagot. Egyelőre, amiket kitöltök, félre rakom, mert ugye lehet, hogy frissen kell majd címkézni, úgyhogy most ezt a kettőt is arrébb rakom. Ez a pici kis csomag, ez baszmati rizs lesz, amit biztos, hogy vennem kell, mert szerintem csak ennyi van, és ez szerintem egy adagra se elegendő. Ennek viszont nézek egy külön üveget, mert ugye biztos, hogy fogok venni egy csomaggal, ha nem többel, de egy csomaggal biztos veszek, és azt ugye kirakom egy üvegbe, úgyhogy öntsük át. Tisztában vagyok vele, hogy minden egyes borítás után valamit takarítani kell, szóval direkt majd ezután fogok itt felmosni, meg felporszívozni, illetve fordított sorrendben. Ez például, ez az egész spájzrendrakós abban is fog segíteni, hogy megtervezzem a menüt a következő hétre, mert hogyha látom, hogy valami éppen lejárós, és fel kell használni, akkor azra fogok valamit kitalálni a jövő hétre, úgyhogy együtt egy menütervet is összeállítunk a videó végén. Na hát igen, amint látjátok, pankó morzsát kicsit nagyobb mennyiségben fogyasztunk, mint sima zsemle morzsát. Közben folyamatosan mosogatom el azt, ami kiürült, és esetleg más szeretnék belerakni, szóval senkit ne tévesszem meg, hogy ide barna cukor van írva, de ebben most tarhonya fog kerülni, majd újra címkézem. Úgyhogy ez újra lesz nevezve. Viszont csak ezt a megkezdettet rakom át, mert általában, hogyha mákos sütit csinálok, akkor mindig kell ez az egész csomag, úgyhogy ezt most nem bontom fel. Majd ezt, ami meg van kezdve, ezt például mákos tésztához csináljuk, mert ahhoz nem feltétlenül az kell, hogy most kereken 200 g legyen felhasználva, hanem amennyi tésztát ugye kifőz az ember. Amit biztos nem öntök át, az ez a 2 fehér búzakenyérliszt, illetve ez a lisztkeverék a Cellitől.
mert egyrészt ezt egyszer tök véletlenül vettem, mert azt hittem, hogy sima fehér lisztet veszek, és nem kenyérlisztet, ezt meg direkt vettem, hogy majd kenyeret szeretnék sütni, szóval nem ebből fogom először a kenyeret megcsinálni, hanem ebből, úgyhogy így legalább elhasználom, mert ezt most nem akarom kiönteni, mert másra ugye nem használnám, úgyhogy ez biztos, hogy a következő héten, vagy a következő 2 hétben rajta van a listámon, hogy csináljak egy kenyeret. Na hát most amúgy nem tudom, hogy nálatok is szokott-e olyan lenni, hogy meg van kezdve 3 sütőpor. Úgyhogy ezeket így visszarakom, ezeknek semmi bajuk nincsen. Igyekszem ezeket minél hamarabb ugye elhasználni, most azért jobban jön a sütős időszak, úgyhogy ezek mindenképpen előre kerülnek ide a kis sorba. Viszont ami például élesztő, ami meg van kezdve, azt kidobom, sőt lehet, hogy ez már régi is, igen, ez már lejárt egy pár hónapja, úgyhogy az kidobásra kerül, hisz ugye az élesztő minél régebbi, ugye annál jobb, rosszabb ugye tőle a keltészta. Sütőporok, ezek mind, nézem is, igen, idei, 25-ben, ezek mind a kettő 25-ben jár le, de lehet, hogy most a kommentekben megkapom, hogy ezek is már rég erejüket vesztették. Nem baj, legalább tanulok belőle, én most egyelőre nem dobom ki. És akkor még van pár száraz élesztő, ezek is még jók jövőre, ide kerülnek, meg a rum, meg a vanília. Úgy. Puding jövőre jár le, ezt a zselatint ezt most vettem. Viszont ez már lejárt, nem is akarom megmondani az évszámot, a lényeg, hogy lejárt, ez jövő áprilisban fog lejárni, ezt még konkrétan a muncsos csomagban kaptam, de most szerintem decemberben 2-szer is biztos, hogy fogok sütni kenyeret, szóval ezt is felírom, hogy el kell majd használni. Táblacsoki, szódabikarbóna, jó. És akkor áttérünk az ilyen sütős, főzős sarokba. Ezek a leves kockák itt szétestek. Meddig jó ez? Hol látom? Sehol. Jó, jövőre jár le. Marhahúsleves kocka. Az is még jövőre jó. Ennek is a dobozát kiveszem. Ezeket most vettem. Ezeket ugye az Ázsia boltos videóban láthattátok, amikor ebből bevásároltunk, és most ebből vettünk 2, viszont azt néztem, hogy ez lejárt már sajnos, úgyhogy ezt ki kell dobni, úgyhogy, de szerencsére csak egy fél dobozzal kell, vagy tasakkal kidobni. Ilyenkor kicsit szomorú vagyok, de tehát ezért is kellenek ezek a átnézések, hogy jobban lássam azt, hogy mi is van a spájzban. Például sertészsír van ráírva, de természetesen daráldió van benne, ezt anyukámtól kaptam, úgyhogy a következő hét valamelyikén csinálok majd aranygaluskát ebből, úgyhogy ezt nem is rakom át semmi másba, meg az lett mondva, hogy ezt a tartókát konkrétan ki is dobhatom, ha elfogyott, szóval ebből aranygaluska lesz majd. Van egy ilyen csomag lángosom, ezt is még a muncsos csomagba kaptam, viszont ez is még jövő márciusig jó, úgyhogy ezzel most nem csinálok semmit, nem bántom. Van egy vörös lencsém, egy kinoám, van itt egy sűrített paradicsom, van itt 2 tonhal,
Most kinevethettek, de konkrétan annyira mellé nyúltam, azt hittem, hogy csiát fogok venni, csiamagot akartam venni, és ezt vettem le. Ne kérdezzétek, hogy hogyan is sikerült ez, de a lényeg, hogy például ebből fogok csinálni a héten egy ilyen quinoa salátát, már néztem egy receptet, és ez jó még, úgyhogy ebből megcsinálunk egy salátát. Úgyhogy ezt most nem bontom ki, mert amennyit lehet, szeretném felhasználni. Na és akkor lassan a végéhez érünk. Most leginkább ilyen tészták jönnek, amik már itt vannak a spájzban. Elvileg ezeknek semmi bajuk nincsen, de azért gyors átnézzük. Na hát ezt ennyire pontosan ki se számíthattam volna. Szuper! Na és amik így meg vannak bontva tészták, amikből ilyen egy-egyek vannak, mert például ezeket ugye múltkor vettem az Ázsia boltban, tehát biztos vagyok benne, hogy ezek még jó sokáig jók lesznek, meg ez is. Meg ezeknél is nem az van, hogy most ez megromlik, csak ugye pont így egy-egy adag van, tehát ezt szerint szeretnék akkor valamit főzni itt a következő napokban, hogy akkor elfogjon. Tehát például ez pont azt hiszem az 500-nak a fele, tehát ez 2 személyes tésztaadag, ehhez főzök ki akkor majd valami szószt, és azzal megcsináljuk. Ez meg egy-egy adag ilyen szobatészta, meg egy ilyen ázsiai tészta. Ehhez fogok csinálni valami szójaszószos levest, és akkor az egyik tésztát én eszem, meg a másikat pedig a férjem, úgyhogy ez is megy a menülistára. Na hát, itt vannak a megtöltött üvegecskék, szép sorral, úgyhogy most azt csinálom, hogy mindegyiket felcímkézem. Na hát, így nézzünk ki most a felső fiókban. Azt gondolom, hogy sokkal átláthatóbb. Itt vannak elől azok a tészták, amiket mondtam, hogy csinálok belőle majd valamit itt a napokban, tehát szem előtt vannak. Ez hát én azt mondom, hogy az ilyen édességeknek való részleg. Nézzétek el azt, hogy mennyi lekvárom van. Mindig, hogyha megyek valahova, így Magyarországon belül természetesen, akkor mindig hozok lekvárokat. Függő vagyok, nem baj, ez legyen a legnagyobb problémám. Szóval a lényeg, hogy most itt szépen minden fel van címkézve, tök jól átlátható, és akkor az alsó fiók még jobb. Ugye ez az, amit mondtam, hogy muszáj, hogy felülről meg legyenek kijelölve, hogy ugye lássam, hogy mi van benne.
remélem látható a különbség. Rakok ide egy előtte és utána képet, csak hogyha elfelejtettük volna már, hogy hogy is nézett ki ez a fiók. Na de, akkor folytassuk a fűszerekkel. Na, hát mindent ide kiraktam. Első körben azt fogom átnézni, hogy mik ezek a zacsik, amik itt vannak, és, vagy hát csomagok, és hogy van-e hely a kis tartályban, amiben ugye tartom őket. És csak hogy megmutassam, ha fűszereket veszek elő, a macska teljesen megőrül. Nem tudom, hogy melyik fűszer az, ami teljesen kikészít, de ilyenkor mindig előjön. Ha indiait csinálok, akkor mindig a földön fetreng, mint például most is majdnem elesett. Illetve vannak itt ugye ezek a pácok, most ezeket sem fogom kibontani, ugyanígy, ahogy most ezeket sem, és szerintem emiatt föl is írok kis üvegecskéket, hogy vegyünk. Ezek mind a kettő 70 grammos, 70-80 grammosak, úgyhogy mindenképpen akkora méretűt kell venni, kettőt. Most ugye nézegetem, hogy mi az, amiben félig van csak fűszer, és hogy abból biztos kell majd venni, mert a babérlevelemben már nagyon kevés van. Igen, az kell mindenképpen, illetve szerecsen dió. Ez van itt egy jó nagy csomaggal. Lehet, hogy nem ez a legpraktikusabb az átrakásra, de burítani sem merem, de még így is félre megy. Egy ekkora zacskóban van ilyen kevés cucc, és akkor ebből próbáld meg átrakni normálisan. Amit venni kell viszont, az piros paprika. A füstöltből van elég szerintem, de a simából kell venni, illetve ez csípős piros paprika, és akkor amik még itt vannak, azok ilyen különlegesebb só, ilyen saláta, keverék, ez pörkölt szezámmag, ez ilyen ázsiai csilipor. Igen, oké. Jó, akkor a cayenne borsot írom még fel, mehet be a szekrénybe. Amit még majd csinálnom kell, az az, hogy ugye most csak így látom azt, hogy mi van ugye az üvegecskékben, tehát valahogyan fentről is meg kellene ezeket jelölni, tehát ez még nem a legideálisabb, de már kicsit szebben nézek ki, mint előtte. Ez volt a rendszerezés, irány a metró. Sziasztok! Na, itt is vagyok a metrós bevásárlással. Végösszeget nem fogok tudni mondani a végén, mert ugye mi ilyenkor sok minden más dolgot is szoktunk venni, ilyen háztartásbeli dolgok, tisztítószerek, stb. Viszont én csak az élelmiszereket mutatom majd meg nektek. Annyit fogok tenni, hogy egyes termékeknél kiírom, hogy az ott hogy mennyibe került a metróban, és akkor így el tudjátok dönteni, hogy ez most olcsó volt-e, vagy drágább, mint egy másik élelmiszerüzlet, úgyhogy mutatom is, hogy miket vettünk. Kezdeném is a húsárukkal, illetve a hűtött árukkal, hogy azokat gyorsan be tudjam rakni a hűtőbe. Az egyik dolog, amit szinte mindig veszünk a metróban, az a lazac, ezt már talán múltkor is láthattátok egy másik ilyen metrós bevásárlós videómban, és most akciós volt,
5000 forint volt kilója, ami egy nagyon jó ár, mert ezt mi általában 8-10 ezer forintokért szoktuk venni, mármint a kilója annyiba kerül. Úgyhogy ez most egy jó 1,6 kilós lazac. Ezt viszont én megint 3 darabba biztos, hogy fel fogom vágni, de lehet, hogy 4-be, majd ugye ezt mindig azt szerint vágjuk, hogy egy evésre elegendő lazac legyen mindig kiporciózva. Akkor a lazac alatt megbújt a csirkemell, ebből is most egy nagyobb adagot vettem, ez majdnem 2 kiló, ennek is ugyanez lesz a sorsa, hogy kiporciózom ilyen félkilós kiszerelésekbe, és akkor úgy megy a fagyasztóba a lazac mellé, így legalább most a következő időszakra biztos, hogy lesz elegendő hús, mert még a comb is ott van, amit még a Lidlben vettem múltkor akciósan. Másik hűtött áru az egy ilyen kolozsvári szalonna füstölt, majd fogjátok látni a többi vásárolt termékeknél, hogy vettem káposztát, és holnap szeretnék csinálni töltött káposztát, úgyhogy venni kellett hozzá füstölt szalonnát. Most természetesen ez minden nem fog belekerülni, viszont így a legnagyobb probléma néha a metrónál az az, hogy nincsenek nagyon kisebb kiszerelések, de nem baj, így is el fog fogyni, vagy max lefogyasztom, de ez most ugye emiatt kellett. Másik húsáru az darált sertéshús, ebből most csak azért vettem fél kilót, vagy hát ez 400 g, mert van egy másik fél kiló a mélyhűtőben, azt ma este előveszem, és akkor holnap ez a 2 adja ki majd a töltött káposztához való húsit. Fagyasztott áru. A spárga, ugye mivel ha van itthon lazac nekünk, akkor általában spárga is van. Ez ugye egy elég szezonális zöldség, és ugye frissen, ugye ilyenkor télen nem nagyon lehet venni, viszont mi nagyon szeretjük ezt a fagyasztott verziót. Aki már régóta itt van a csatornán, az láthatta, hogy hát most már lehet, hogy lassan egy éve csináltam ezzel is egy külön videót, amikor így ilyen spárgás nyokkit csináltam egy receptkönyvből, és akkor is nagyon jó volt, szóval mi ezt nagyon szeretjük így fagyasztottan is, mármint ezt a fagyasztott verziót is szeretjük, nem csak a frisset. És akkor hűtött áru, természetesen vecsési savanyított káposzta, vettem 1 kiló fejet, ugye, hogy levelek legyenek, illetve így ledarálva, nem tudom, minek mondjam ezt. A lényeg, hogy nem levelek formájában van itt. Mi úgy szeretjük, hogyha a húsi ugye be van csomagolva a káposztába, hisz attól töltött káposzta, de biztos, hogy lesznek megint gombócok, amiket nem csomagolunk be, mert múltkor is azt hiszem pont nem volt elég a levél, de azzal nincs is semmi baj, így is majd nagyon finom lesz, úgyhogy holnap ez lesz az ebéd, meg valószínűleg a következő 3 napban. Hűtött áru még ugye a tejföl, ezt is a töltött káposztához vettem, hisz ugye a tetejére mi mindig szoktunk rakni tejfölt, úgyhogy jó, hogyha van itthon amúgy is. Ritkán szoktunk, de most úgy voltunk vele, hogy veszünk itt is így felvágottakat, mert azért például a felvágottak szerintem itt nem a legolcsóbbak, de végül vettünk egy ilyen pikk borjumájast, meg egy sima pikk sertéspárizsit, árakat ugye írom ide, láthatjátok, hogy most ez olcsóbb vagy drágább esetleg, mint a Lidlben, megmondom őszintén, nem emlékszem, de ott voltunk, megvettük, hazajött. És akkor aztán még ezek ilyen hűtőbe való termékek, ez a kecskesajt, azt hiszem ezt amúgy lehet venni a Lidlben is, már most nem vagyok benne teljesen biztos, de mintha már láttam volna ezt a kecskesajtot, úgyhogy szeretjük nagyon a kecskesajtot, úgyhogy vettünk egyet. Felvágottak közül, meg ugye ilyenkor kifejezetten olyan márkát veszünk, amit ugye nagyon máshol nem lehet megvenni. Hazajött egy ilyen chorizo felvágott, egy ilyen nagyobb kiszerelésű Schwarzwälder schinken, illetve ezt a Wiesbauert, minthogyha már láttam volna, most nem tudom, hogy az Aldiban vagy a Lidlben, ezt a márkát már így talán jött velem szembe, de a lényeg, hogy mi nagyon szeretjük ezt a 4-es verziót, hogy 4 féle felvágott van benne, és akkor így változatos, úgyhogy ezt a 3 felvágottat vettük még. Akkor most gyors bepakolok a hűtőbe, és folytatjuk. Na, elpakoltam, úgyhogy folytassuk. Ami ugye felkerült a listára a tegnapi napról, amikor ugye spájzleltárt csináltam, az ugye a zsemlemorzsa. Vettem végül leveskockát is, mert megnéztem azt, ami meg volt bontva, és sajnos az már le volt járva, úgyhogy muszáj volt venni egy csomaggal. Illetve ugye a fűszereket néztük át tegnap, vettem fűszerpaprikát, kakukkfű, babérlevél,
akkor amit felírtam még tegnap, az a vaníliapuding, mert ugye majd mondtam, hogy szeretnék csinálni aranygaluskát, és én az öntettel csalni szoktam, hogy ne kelljen annyi tojást felhasználni, tehát én a pudingot szoktam egy kicsit hígabbra ilyenkor megcsinálni, és az a sodó úgymond az aranygaluskához. Most meg lehet emiatt kövezni, de ilyenkor úgy érzem, hogy mivel ugye ahhoz sárgája kell, én nem tudom soha, hogy a fehérjével mit kezdjek, és kidobásra kerül, és azt meg úgy sajnálom. Szóval a lényeg, hogy emiatt is lett a puding, meg amiatt is, hogy legyen itthon. Tonhalból már csak 2 darab volt, úgyhogy abból is vettünk most 2 rúddal. Ezt mi nagyon változatosan tudjuk és szeretjük is enni. Akkor az ilyen kis üvegecskék közül vettünk kapribogyót, ezt így a reggelihez mi nagyon szeretjük, és inkább ezt a kisebb méretű kapribogyót szeretjük jobban, mint azokat a nagyobbakat. Akkor természetesen férjem vett magának jalapeno chilit, ezt is így a reggelihez, vagy hogyha olyan ételt készítek, amire érdemes rárakni, hogy ilyen burrito vagy hasonló, akkor arra is rá szokott menni. Ebben van 4 darab. Illetve egy ilyen magozott zöld olívabogyó. Ugye mi a feketét is meg szoktuk enni, de most végül a zöldre esett a választás. Akkor ugye láthattátok, hogy azért van itthon, de inkább betáraztam még, hogy vettem egy kristálycukrot és egy sima lisztet, mert soha nem lehet tudni ebben a sütős-főzős időszakban, hogy mennyire van szükség. Vettem egy olajat, ez egyáltalán nem volt már, múltkor elhasználtam. És akkor még ilyen üvegek, meg konzervek, a sűrített, vagy hát nem is, ez ilyen paradicsom szósz, ugye, igazából. Ez bármilyen olasz tésztához tökéletes választás. Kukoricakonzervet vettem 2 darabot. Ezek nekem mind olyanok, amik jó, hogyha vannak itthon, ugye ezek nagyon sokáig elállnak, úgyhogy ilyenkor mindig 2-esével veszem őket, és így még van hely elrakni. Vettem csicseriborsot, ebből is 2 dobozzal, vagy üveggel, vagy konzervvel, nem tudom, mit mondjak. Konzerv, akkor a darabolt paradicsom, ugyanígy az ilyen paradicsomos szószokhoz, olasz tésztákhoz, vagy akár a körihez, illetve vörösbab, vagy lilabab. Hirtelen most nem tudom, hogy melyiket mondjam. Minek hívják ezt magyarul? Vörösbab, igen. Szóval a vörösbabból is vettem 2, ez ugye csilisbabhoz, vagy ilyen mexikói ragukhoz nagyon jó. Jó, ja, és akkor itt vannak még a szélén 2 ilyen tortillalap, egy sima, meg egy ilyen teljes kiörlésű. Ez mondjuk lehet, hogy drágább, mint amit a Lidlben lehet venni, de most nem akartam emiatt csak külön a Lidlbe elmenni, úgyhogy ott vettem meg. Ami még ilyen, hát most pékárunak mondjam, minek mondjam, szóval a lényeg, hogy itt tudok a metróban venni mindig csak ilyen pita tésztát, és ez is jövő évig jó. Szóval biztos, hogy itt a következő időszakban is lesz olyan étel, gyrosz, vagy bármi hasonló, amivel ugye meg lehet ezt tölteni, és akkor jó, hogyha van itthon. Vettünk paradicsomot is, mert ez is most teljesen elfogyott, viszont most emiatt se szerettem volna bemenni a Lidlbe. Jobb szeretem, ha már ott vagyok egy helyen, akkor megvenni mindent, mint hogy most elmenjek 3 helyre különböző alapanyagokért. Én nem tudom, hogy ti mennyire szoktatok mindig valahova elmenni, ahol éppen valami akciós, de nekem az a plusz idő, tehát ez most annyival nem volt drágább, mint hogy most még elmenjek nem tudom hány helyre, szóval a lényeg, a hosszú történet vége, hogy paradicsomot vettem. Vettem 2 tésztát, már talán láthattátok, hogy többször hasonló tésztát szoktam főzni a Don Francesco-tól, ezt inkább a metróban szoktam csak látni ezt a márkát, de lehet, hogy van máshol is. Viszont én nagyon szeretem ezt a lapos tésztát, jobban, mint a spagettit, ezt már talán egy másik bevásárlásnál is mondtam, illetve vettem egy pennét, ugyanúgy ilyen durum tészta. Ugye emlékeztek, hogy felírtuk a baszmati rizset a listára, ebből vettem most csak 1 kilót. Ez nem fogy olyan gyorsan, mint a másik fajta rizs, úgyhogy ebből bőven elég, hogyha csak 1 kiló van itthon. Vettünk egy doboz majonézt,
Ebből is a Globust, mostanság a Globus márkára vagyunk így rákattanva, nem tudom miért, ugyanígy a ketchupból is, úgyhogy a Globus márkát vettük, illetve vettem 2 doboz ilyen tartós tejet, laktózmentes, hogy legyen itthon tartaléknak, mert ugye még mindig van az ócos tejemből. Hogy szerintem élelmiszerek terén ennyi volt, és akkor még azzal zárnám le, hogy megmutatok nektek 1-2 dolgot, ami amúgy ilyen konyhabeli eszköz, és most pótoltam, mert nem volt itthon. Mutatok még 3 dolgot, ami nem élelmiszer, és úgy gondoltam, hogy azért szerintem lehet, hogy kíváncsiak vagytok, az az, hogy vettem végül ilyen fagyis kanalat, amivel tudok majd ilyen kekszeket egységes formában kirakni a tepsire, úgyhogy ezt már nagyon régóta kerestem, mert már múltkor egyszer, amikor a metróban voltunk, néztem, és nem találtam, úgyhogy most meg lett találva, úgyhogy megvettük, úgyhogy ennek nagyon örülök, hisz jönnek ugye a sütős időszakok, és nagyon sokszor csinálok ilyen amerikai típusú kekszeket, meg hát ugye már láthattátok a macsás kekszemet is, és abban a videóban mondom konkrétan, hogy keresek egy ilyen kanalat, úgyhogy megvan. Illetve akik már úgy régóta néznek engem, azok láthatják, hogy amikor van ilyen kancsóm, amiben ugye mérem a decit, vagy a litert, vagy bármit, hogy azoknak az üvegeknek, vagy hát műanyagoknak az oldalán átlátszóval van az, hogy mennyi a mennyiség, és hogy már nem tudom, hogyan tartom egy fénybe, hogy lássam azt, hogy hova is öntöm, és hogy mennyi is az, amit már beleöntöttem. Úgyhogy megkönnyítem a kis életemet, és vettem most kb. Ugyanaz a kis kiszerelés, mert 3 méret van benne, hogy feketével ki van írva oldalt. Ez olyan csodálatos, hogy végre látni fogom, hogy mi is az, amit beleöntök, vagy mennyi is az, amit beleöntök. Megmutatom gyors. Ilyen 3 kis kancsó, ezek is amúgy műanyagok teljesen, ami természetesen nem probléma, mert így talán nem töröm el őket. Úgyhogy ennek is nagyon örülök. Illetve ugye tegnap, amikor szanáltuk így a dolgokat, meg a fűszereket rendszereztem, akkor ugye mondtam, hogy valószínűleg be kell szerezzek még ilyen kis üvegeket. Úgyhogy most 3 ilyen pici üveget szereztem még be. 3 van összesen, csak nem tudom, várjál. 3 ilyen üveget szereztem be. Ilyen kisebbet, és 2 ebből a, hát ilyen közepes, tehát hogy ebbe, nem tudom, lisztet, vagy bármit ugye nem lehetne rakni, viszont olyasmit, amiből ugye például zsemle, morzsa, vagy hasonló, ez szerintem bőven elfér benne, úgyhogy ebből is vettem 2 ezekből a közepesekből. És akkor ennyi volt a bevásárlás, illetve hát ez az egész videó. Remélem, hogy tetszett, ugye ez egy kicsit más volt, mint amit szoktam csinálni, még nem nagyon csináltam ilyen rendszerezős, rendrakós videót, úgyhogy ha tetszett, akkor megköszönöm, hogyha lájkoljátok, és lehet, hogy hát mivel fél évente csinálok hasonlót, akkor csinálok majd megint egyet, illetve lehet, hogy a konyhára is ráférne, hogy a szekrényeket átnézzem, és átgondoljam, hogy mire is van tényleg szükségem. Úgyhogy, ha szeretnétek ilyen videókat látni, akkor mindenképpen írjátok meg kommentben, és addig is, hogyha nem szeretnétek lemaradni videókról a jövőben, akkor iratkozzatok fel a csatornára. Találkozunk a következőben. Sziasztok!